Sziasztok! Hát ismét ellátogattam a Duna partjára. Lássuk is, hogy hogyan alakult a nap. Hajnali 6-ra értem ide a Duna partjára, és azt tapasztaltam, hogy enyém az egész partszakasz. Ilyen még nem nagyon volt itt, úgyhogy végig is sétáltam, és szemügyre vettem a lehetséges horgászhelyeket. Gyorsan ki is cuccoltam, összeraktam a szerelékemet, bekevertem az etetőkaját, de nem akartam zavarni a mellettem lévő horgászokat, akik ugye nem sokkal utánam érkeztek. Minden esetre elkezdtem horgászni, és egy óra múlva szomszédok elmentek, úgyhogy végre felvettem az első felvételeket. Körülbelül egy olyan, hát hány óra van, 7 óra, akkor körülbelül egy órája érkeztem, és már fogtam két keszeget, illetve egy picike márnácskát is. Ahogy látom, majdhogy nem az egész partszak az enyém, egyelőre. Május vége van, és hát mondható kora nyárnak már, igencsak elkezdett felmelegedni az idő. Tudom, itt a nagykabát az nem ezt mutatja, de így hajnalban azért még mindig csak ilyen 5-6 fokok voltak. De hát ahogy szépen kisüt a nap, egyre melegebb és melegebb lesz, és a halak is egyre jobban kapnak. Jött egy újabb picike márna, és azt mondom, hogy picike, akkor tényleg úgy értem, hogy picike. Ennyire picike, közben itt rabolnak a balinok már. Mehet is vissza még ilyen kis virgonc. Tavasz lévén megérkeztek a nyárfaszoszok, amik hihetetlenül idegesítőek tudnak lenni, pláne úgy, hogy dobóelőkéket használ az ember, akkor ezeken a csomókon pont megakadnak ezek a kis rohadék picikek is szöszök, és összegyűlnek egy nagyobb csomóba, aztán minden dobás előtt le kell szedni. Legalábbis abban segítenek, hogy jobban látszik a sodorvonal, és én azt a törést akarom meghorgászni. Viszont a legutóbbi horgászatom alkalmával, amikor pár száz méterre lejjebb voltam, azt tapasztaltam, hogy sokkal erősebb ott a sodrás. Nem tudom, hogy azért, mert akkor alacsonyabb volt a vízállás, és szimplán csak ott más a meder, felgyorsult a víz, vagy miért. De a lényeg, hogy a 150 g-os kosarak, amiket eddig gond nélkül használtam, nem akartak megállni. Úgyhogy most vettem 200, meg 200 úr. Oppa, itt a hal. Na nézzük, milyen hal. Ó, egy kis szilvaorú. Mennyi? Ússze, szabadon. A mai napon a már megszokott sajtos etetőt használtam, azonban most nem a Federmaniás River Cheese, hanem kipróbáltam egy új terméket. Annyi a különbség az etetőkajával kapcsolatban, hogy amit most használtam, az nem olyan feltűnően piros színű, inkább egy ilyen földesebb hatású szürkés barna színű, és úgy vélem, hogy az itteni Duna medre az hasonló színezetű lehet körülbelül, úgyhogy nem akartam annyira figyelemfelkeltő kaját beszórni. Ezt azért is tartottam jobb ötletnek, mert a rafináltabb halakat így hátha könnyebb kijátszani. Thank you.
két kilós márnáról van csak szó. De kezdésnek azért elég jó. Basszus. Hát valakinek a brutális fonott daméja megcsavarodott szegénynek a nyaka körül. És ez már bele is van ágyazódva. Hát sajnos nem fogom tudni kiszabadítani belőle. Minden esetre lefertőtlenítem. Gyorsan megmutatlak a kamerának, aztán mehetsz vissza. Fertőtlenítést követően. Azért elég szép hasa van már. Ahhoz képest, hogy tavasz van. 2 kilós márna. Nem rossz így kezdeni azért a napot. Ezt a márnát, ezt most egy ilyen körülbelül 2 méterrel a sodorvonal utánról fogtam. Tehát egy picit nagyobbat dobtam, mint amit eddig. És hát úgy néz ki, hogy ez bevált. Ugyanis a márnák azok szeretnek a sodrásban szemezgetni a kajából. Szóval elkezdek egy picit nagyobbakat dobni. Nagyon rég fogtam ilyen szép méretű dévért. Ez már szép darab azért. Hát beértek a nagyobb bacska halak is most már. Ezt egy gyönyörű szép jászkeszeget sikerült fognom. Egy újabb halfajtával bővült a sor. Hát szerintem karikakeszeg. Talán a vöröses szárnyai miatt. Meg nem mondom már, ezt mondjátok meg ti. Vagy majd én mindjárt, hogyha hazaértem, akkor utána nézek, aztán megmondom, hogy milyen hal ez. Minden esetre gyönyörű. Egész tevékeny pecám van. Fogtam nagyon sokféle halat, és egész jó méreteket az összes fajtából. Fogtam ma márnát, fogtam ma jászkeszeget, szilvaúru keszeget, paducot, dévérkeszeget, karikakeszeget. Igazából az egyetlen egy hal, ami hibázik, és amiből filmet szeretnék készíteni, az a ponty. De hát a dunai ponty az egy teljesen különálló faj szinte. Azért nálam nagyobb horgászok már bebizonyították, hogy a Dunában igencsak jó méretű pontyokat lehet találni. Sajnálatos módon ezen a helyen nem nagyon élnek. Legalábbis a helyiek szerint nem. Egy-két kisebb pontyot lehet fogni, talán elvétve. De én mindenképp szeretnék valami jó kis, hát mondjuk, hogy 5 kg fölötti pontyot fogni a Dunából. Úgyhogy kérném a ti segítségeteket, mégpedig abban, hogy kommentbe írjátok le nekem, hogy nektek merre sikerült már a Dunán pontyot, illetve esetleg amúrt fogni. Ugyanis ez a két célhalam most a következő szezonban. Tudom, hogy a horgászok nem szívesen osztják meg a kedvenc bevált helyeiket,
Úgyhogy az is elég, hogyha csak egy szakaszt mondtok, ahol szerintetek érdemes lenne szerencsét próbálnom. Az indurka-pindurka már nem sikerült most fognom, de hát ez is legalább azt mutatja, hogy van hal a vízben előttem. Fel van akadva egy ág a baloldali botomra. Most megpróbálom kiszedni. Jó, leakadt. És még egy halat is fogtam. Hát de jó. Kis picike szilva orva. És közben másikat meg is ette valami. Az utóbbi két órában sajnos a halak kapu kedve egy kicsit alább hagyott, úgyhogy én úgy döntöttem, hogy most így 2:30-kor elkezdek összecuccolni és hazamegyek. Ha még nem tettétek volna meg, akkor iratkozzatok fel a csatornánkra, ugyanis ha jól láttuk, akkor a nézőink 70%-a még nincs feliratkozva, ami azért elég durva arány. Ja, és hát még egy fontos dolgot kihagytam. Tadám! Megérkeztek az első tesztpólók. Írjátok le a kommentbe, hogy érdekelne titeket, esetleg szeretnétek-e vásárolni. Ha igen, akkor mindenképp elintézzük, hogy lehetséges legyen rendelni, és lesz emellett a póló mellett még két másik dizájn is, amiből választhattok. Na de most már tényleg mindent elmondtam szerintem, szóval köszönöm, hogy végignéztétek a videót, és találkozunk a következőben. Sziasztok!